kis videót csinálni, mert már ilyen izé van. Ilyen gáz van. Sziasztok, fiúk és lányok! Én Zsani vagyok! És itt van velem Zotya! Az a Zotya ember! Nem vagyok Zotya ember. Zotya Éppen ember. nebulozott, top 1 lett az Enigban 4046 ponttal. Bombám van, és most le fogom bombázni, és kinyírom. Ja, Gyere fel addig, Zsani. oké. Akkor segítenek kell megint. Oké, segítek, mert a Zsani az néha nem tudja, hogy mit kell csinálni, belépés. Ha akartok, jöhették is fel, mert még mindig elérhetőek leszünk. Még akkor is, hogyha fel le van téve. De timmeljetek velünk! Ja. Vagy akkor mi fogunk titeket venni. Na, Zsaninak átadom a szót, én addig játszok. Na, akkor gyerekek, nézzük, hogy játszik a Zotyás ember. Kussolj tévé! Olyan tévének szólok, hogy felrobbantották Enigmát, és így most ők eszik meg! Enigma. Hát ez nem jó, mert nekünk kéne megenni! Basszus kulcs. Ott a kék. És egy bomba is van! Ez a kicsie! Gyorsan. Anyádat követ. Szaladj, Zotya. Az az, Zotya, ügyes vagy. Bomba van nála! Ja nem. Elkerül jobb bombát, Micsicska. Ügyes vagy, Zotya. Az az, Zotya. Jó vagy. Azaz! Húha, milyen sok pontod van ám. Ugyanakkorák vagyunk. Zsani, gyere fel és segíts! Meg akkor is, hogy a szarajzéd. Hát, hogy tudsz most játszani velünk joystickkal. Igaz, joystick problémája van, de attól még hátha. Ennyi pont is elég nekünk, nem? De. A lényeg az, hogy megettük és visszaszereztük a pontunkat. Milyen szép kis nyalóka a skinet. Kösz. Meg akarod enni? Hát nem fogom. Ott van a Paris. Milyen a Paris? Fuck you. Teleportálj el! Nem tudok. Tetszed? Látod? Csak is ezért nem akarok. Most valami ezt is tudod így, ezért nem teleportálódom el. Ott egy lent egy szétosztódott gyerek, de Nebula meg tud enni. Ugye az elteleportál? Mondtam, hogy elteleportál. Nem menj bele a kékbe. Hi! Ott van egy kis fagyi. Megette a fagyit. És hogyha ott maradt volna, le tudtam volna ízni. Hát, ennyi volt ez a videó. Nem, még van idő. De hát már megint elfelejtettem. Ó, bakker! Szétbombáztok! Srácok, elkezdek játszani. De hogyha nem sikerül, akkor is mindig nézem azt. Játszom és közben izélem is. Akkor nézzük, hol van. Ott van meneküljél. Azt csinálom. Oké, de az a zöld, az mit csinál? Androméda az is egy gyerek, azt is meg akarom enni.
Mert megtudom, és 9000-es pontom lesz. Azaz, de jó, hogy összenőttél. Hogy ez te vagy? Én vagyok az. Androméda az csak egy ellenség. Unc. Oké, jó van, Jó, ma mindjárt 10.000-es pont létszám, mindjárt 10.000-es pontszám. Ez az. Az én bestem 17.625. Jó vagy, Három, Zotya. nem tudom. Jó vagy, Zotya. De gyerekek, ne töltsétek le ezt a játékot, hogyha nem akarjátok, akkor töltsétek le. Ez olyan híres játék, hogy ma szinte mindenki letöltötte. Mert ez Nubok nem töltik. Nem töltik. Mert ez egy kopi, gyerekek! Már bocsánat az a grill, és ilyen Evolusz készítődik, ez már hülyeség, hogy Agariót Nebulót hozzáváltozzá, tehát ez hülyeség. Ez kopi, így mindenki tetszik, de akkor is ez kopi, nem szabadna megcsinálni, és 10.000-es pontszámmal beszélek. Ilyen sokáig bírok, Zotya. Pajzs, gyorsan vedd fel a pajzs! Azaz. Azaz, Zotya, ügyes vagy. Emberek, nem lehet ez a videó több mint 15 perces, mert még nem beállítva, ugye. Csak ezt meg gépen kell majd beállítani. Szerintem ennyi legyen az Nebulous, valamelyikbe belemegyek, utána egy ilyen házépítős Minecraftot fogunk csinálni most. Igen. Csak ahhoz valamelyik gyerekbe bele kéne menni. Ezt figyeljétek, emberek! Ja. Újra kezdem. Láttátok, emberek? Csináljunk még egy ilyet? Jó. És megeszi a kajáidat az embereke. Az csak hiszi. Ez a rohadék. Gyere vissza, rohadék. Itt van a kicsi nyelv. Egyél csak. Jó, szerintem már ennyi volt. Ahhoz tudtam, azt kinyírtam. Ennek a videónak szerintem... Nem a videónak, meg a nebulózásnak. Most egy kis házépítő verseny a Minecraft-ra. Igen. Jó, de már 8 perc 45 másodperc eltelt, azt nem biztos, hogy belefér. Úgyhogy kezdjünk meg. Úgyhogy viszontlátás. De nem a videónak. Jó, most nebulózós bárból. Kilépünk. És most menjünk át a Minecrafthoz. Csak gyors letöltöm. A töltések. Addig nem eszelek kis ebédet? Nem. Minecraft. Most csak 10 óra 7 van. Mi? Csak 10 óra 7 van. Minek ebédelni? De nem játékból. Nincs rá idő. Most játszunk. Megnyitás. Szendvics. Ezt én csináltam. No, game, no life. Ez nagyon jó zene amúgy. Ezt a Survivor-t én csináltam, csak az a baj, hogy ez
Island, szóval újra kéne csinálni. Ja, és kedves nézők, emberek, kutyák, cicák. Igen? Mindenki nézze meg ezt a videót, mert klassz videó volt szerintem. Én egyedül most survivorozok, mert valamilyen probléma akadt fönt, hogy nem tudunk együtt játszani a Zsanival. Most a Zsani telefonján jelentkezem. Keresünk már egy jobb erdőt, mert én ezt utálom. A laptopos nekor. Én is. Még 4 perc van hátra, nyugi. Sőt, már 3 szinte. Annyi idő alatt tudunk egy kis Minecraft videót csinálni. Ó, bakker, csak fenyőerdő van? Baszki. Nekem már elegem van a fenyőből. Mert szerintem nem Minecraftozni fogok. Van egy nagyon jó ötletem. Nem Minecraftozni fogunk. Mi az a te sandbox, Zsani? Laptop. Megnézhetem? Még 12 perc, 16 másodperc lesz. Nem tudom, mikor az emberek lenni, de nem is tudom, hogy mit kész. Kész. Jó, szerintem ennyi lenne a videóból. Igen. Sziasztok!